az Európai Bizottság elnökasszonya és az Európai Néppárt vezetője, Ursula von der Leyen és Manfred Weber úr bejelentették, hogy ők meg akarják buktatni a magyar kormányt. Bejelentették, hogy nekik egy másik kormány kell. És azt is megnevezték, hogy kikből álljon ez a leendő, mondjuk úgy, hogy brüsszelita kormány, mert ez a nemzeti szuverenista magyar kormány nekik nem jó. És ezt nyíltan megmondták. Én gondoltam eddig is, hogy ez van a fejükben, nem kell Nobel-díjasnak lenni, hogy az ember ezt kitalálja, de az, hogy ezt nyíltan belevágják Magyarország képébe, vagy a világ képébe, hogy ahelyett, hogy Európa ügyekkel foglalkoznának, ők egy tagállam kormányát meg akarják buktatni, és helyette egy másik kormányt akarnak. Tehát be akar delegálni Brüsszel a leendő magyar kormányba egy szocialistát, meg egy néppártit, akik majd támogatni fogják a legfontosabb brüsszeli célkitűzéseket, amelyek éppen a konfliktusokat okozzák. My second message is that Hungary deserves a strong voice on European level and to have a real impact, to can really deliver on the Hungarian requests on European level. Therefore, Peter Magyar and the TISA party is now embedded inside of the EPP family. The EPP family won the elections. We are running with Ursula von der Leyen, with Roberta Metsola, with a lot of members on the council side, the European business. So the strength of Hungary, the voice of Hungary, is present with Peter Magyar and with the friends from the TISA party, who are doing a great job to deliver on the Hungarian interests. Na de mi is itt vagyunk. Tehát lehet, hogy ők Brüsszelbe ezt szeretnék, de a magyarok meg nem ezt akarják. És lehet, hogy ők ide akarnak delegálni egy kormányt, a magyar szocialistából, meg a TISA pártból, tehát ez a magyaroknak is lesz még egy-két szava. És mi ezt nem fogjuk tétlenül nézni.